1983 őszén egy Iézs Gyula esten táncoltam el először. Segítségre hívtam Szigeti Károly koreográfust, akivel első világháborús katonai kínzásokat állítottunk sorba, kikötözést, békaügetést. Zsarnokság van, nem csak a katonásan pattogtatott vigyázban, tűzben, a dobolásban és abban, ahogy a hullát gödörbe húzzák. És hát minden olyan mozdulatot, amit be lehetett ebbe építeni, és a Iézs Gyula szuggesztíven mondja a verset, monoton darálja, és ebbe a vers folyamban tulajdonképpen azt hiszem az egész élet benne van. Nem csak a rás szilárdan fölrakott arcvonásban, se rácsban már szótlan vergődő jajsikolyban. Úgy kezdtem a koreográfiát, hogy a nézőközönség közül álltam föl, mint egy ember a sok közül, és úgy mentem föl a színpadra, és úgy jártam ezt a szenvedő táncot tulajdonképpen, ezt a magamba csavarodott szenvedő táncot. Az utcán oly szokottan ismételt, hogy vagyokban, a hirtelen puhábban szorított készfogásban. Mezítláb egy csizmába, egy jó kis patkós csizmába táncoltam, lerángattam a lábamról, ezt a csizmát ütöttem, vertem, vágtam, maszturbáltam vele. Az édes szó mámorban, mint légy. Egy fehér ruhába öltözött múzsa, aki bedob hozzám egy botot, és azt a botot, azt akár még Jézus kereszt ének is használtam, amit tulajdonképpen egy balansz helyzetben vittem el egészen négy kézlába a sorok közé, és emlékszem, hogy egy ilyen cserkés sípot tettem a számba, és sípoltam, hogy az embernek a tüdeje lüktet, és becsúsztam a székek alá, és az utolsó síp leheletembe kiköpve a sípot, csak koppant a fejem, és igazából meghaltam a végére. Ő néz rád a tükörből, ő lesz hiába futnál, fogolj vagy egybe foglár. Természetesen maga a szám az egy életre hatott rám. Iézs Gyulának a szavai, ez a jelentőségteljes vers, pontosan ezekkel a társadalmi kérdésekkel foglalkozom, a zsarnoksággal, a szabadsággal, a hazámmal, az emberi érzésének ezzel a mélységes mély poklával, amit Gyula bácsi megfogalmazott ebben a versben. Azt hiszem, hogy az 1956-os forradalom utáni időszaknak egy olyan meghatározó verse, ami mellett nem lehet elmenni, és mindenkinek hallania kell. Ahol zsarnokság van, minden hiában. A dal is az ilyen hű, akármilyen bű, mert ott áll eleve sírodnál, ő mondja meg ki voltál, porod is neki szolgál.